Sziasztok, Bence vagyok, és ebben a videóban a Kaychron-tól szeretnénk nektek bemutatni egy újabb billentyűzetet, amit az After Hours Shop-tól kaptunk tesztre. Innen is nagyon szépen köszönjük nekik, hogy eljutatták nekünk ezt a billentyűzetet, hogy bemutathassuk számotokra. Úgyhogy aki szeretne magának venni majd ilyen billentyűzetet, a videó leírása alatt megtalálhatja majd ezt az After Hours Shop linkkel kattintva, úgyhogy oda nyugodtan látogassatok el, de nézzük is a videónk mai alanyát, ami egy Kaychron K1 SE magyar kivitelű low-profilos mechanikus billentyűzet, barna kapcsolókkal, úgyhogy nézzük meg, hogy mi van a dobozban, ha ezt vásároljuk. Ahogy itt láthatjátok, már kipakoltam, hogy mit kapunk a csomagolásban, hogyha ezt a típusú billentyűzetet kapjuk meg. Kapunk egy USB-A, illetve egy USB-C szövetborítású kábelt, majd el fogom mondani, hogy miért kapunk ilyen kábelt. Kapunk egy kis plusz csomagban különböző kepeket, majd ezt is fogom nektek mondani a videóban, hogy miért. Kapunk ugye switch kiszedőt, illetve kupakleszedőt, kapunk egy Kaychronos útmutatót a különböző switchekről, itt ugye a kék, illetve a piros switchről, kapunk egy használati útmutatót, kapunk még plusz egy kis leírást, hogy adott operációs rendszer mellett mire fogjuk, vagy hogyan fogjuk tudni használni magát a billentyűzetet. Itt egy ilyen kis leírás, és ez majd szintén sokat fog segíteni nekünk a videó további részében. Kapunk a billentyűzetre egy ilyen tök jó műanyag védőt, hogy ne porosodjon, ezt minden használat után vissza lehet rakni. És hát természetesen megkapjuk magát a billentyűzetet. A Kaychrontól megszokott minőségben, nagyon jó kialakításban, nagyon jó dizájnban. Ahogy itt a unboxing részben mondtam nektek, ugye kapunk egy kis csomagolásban plusz kupakokat, és hát miért is kapjuk? Ugye első körben fontos azt megtudni, hogy maga a billentyűzet Windows, illetve Mac-hez is használható. Ezt a hátulján található álláskapcsolóval tudjuk variálni, hogy éppen milyen operációs rendszerhez használjuk magát a billentyűzetet, és igazából ezért is kapjuk ezeket. Szóval nagyon sokszor van az, hogy több laptop vagy több PC van egy családon belül, mindenkinek megvan a saját kis megszokott billentyűzete, egere, és nagyon sokan vagyunk úgy, hogy én itt használom csak a sajátomat, mert nekem az lát be, én azt szeretem, azon tudok megfelelően írni bármi, és akkor ezeket a billentyűzeteket vagy egereket visszük egyik géptől a másikig. Na már most, a Kaychron erre mutat nekünk egy meglehetősen jó megoldást, hiszen ez a billentyűzet kábelen és USB kapcsolattal is használható. Összesen 4 darab eszközhöz fogod tudni párosítani, ezek között az eszközök között egyszerűen fogsz tudni váltani. Ugye Bluetooth kapcsolattal 3 darab eszközhöz tudod kapcsolni, azt pedig úgy fogod tudni megtenni, hogy fölül a számsoroknál 1-2-3-ig be van nekünk számozva, és a kis Bluetooth jelecske rajta van, funkciógombot nyomod, a hozzátartozó 1-esnél, amikor ugye az első eszközhöz párosítod, 4 másodpercig nyomod, felvillan a kis Bluetooth jel, hozzákapcsolod, és ezt követően tudod programozni, megint funkciógomb, nyomod a 2-est, megint Bluetooth, hozzácsatolod a következő eszközöt is, így a harmadiknál is, és ugye a negyedik pedig kábelen keresztül, azt pedig ugye úgy fogod tudni megtenni, hogy szintén a hátulján található egy álláskapcsoló, itt pedig a következőket látjuk, ugye kábeles kapcsolás, hogyha így nézem, akkor ugye bal oldalra, középen ugye van egy kikapcsolt, egy off állapot, és jobbra pedig a Bluetooth, és akkor itt tudod szépen hozzá kapcsolni ezekhez az eszközökhöz, és így tudsz könnyedén váltani, hogyha Bluetooth kapcsolatra átnyomod, akkor az általad beprogramozott vagy hozzá párosított eszközök között már szépen fogsz is tudni váltakozni. És akkor ugye így jön a szóba, hogy ha például van egy Mac-ed, és te mondjuk azt használod többet, akkor szépen magát a billentyűzetet, mint ahogy itt is fel van, ugye alapesetben így érkezik meg hozzánk, már ugye Mac-re van felkonfigolva, ugye van nekünk egy Command, illetve egy Option gombunk, ami ugye magán a Mac-en található meg, és a kis csomagban, ahogy itt láthatjátok, megkapjuk a Windows-os gombokat, ugye az Alt-GR-t, a Windows gyerünket, az Alt-ot, és akkor ezeket szépen fel tudod magadnak gombozni, illetve ugye kapunk plusz ilyen kis sárga gombot, itt ugye a fényerő kapcsolót kapjuk meg még sárgába, ezt szépen le lehetne cserélni, és akkor ugye az eszkünk, illetve a fényerő szabályzónk az ilyen szép sárgát kap, de ez meg is fordítható, mert Escape gombunk is van ilyen szürke színben, és akkor le tudjuk azt is cserélni. És amikor itt említettem még a videó elején, ugye ezt a kis leírást számotokra, ez minden csomagolásban benne van, hogyha ezt a billentyűzetet vásároljátok meg. Ez tartalmazza, hogy hogyan tudjátok a különböző eszközöket párosítani,
a fényerőt, fényeket hogyan tudjátok kikapcsolni a különböző eszközökön, Sirit hogyan tudjátok előhívni, hogyan tudjátok magát a billentyűzetet programozni, hogy megfelelően tudjátok használni, és ez mind Macre, mind pedig Windowsra megtalálható ezen a kis leíráson, szóval ezért jó. Szövetborítású kábellel pedig simán tudjátok használni magát a billentyűzetet. És akinek esetleg ez még nem tűnt volna fel a videóba, ugye ahogy azt mondtam, hogy Bluetooth-szal is tudjátok használni, maga a billentyűzet, ahogy Bluetooth-on keresztül illik, vezeték nélkül fogjátok tudni használni. Ebben a billentyűzetben van egy 2000 mAh-órás akkumulátor, amire a gyártó azt mondja, hogy lekapcsolt fényerő nélkül, mármint lekapcsolt fényerővel, azaz nem világít a billentyűzet, 2 hétig bírja ez a 2000 mAh-órás akkumulátor működtetni ezt a kis billentyűzetet. Úgyhogy igazából erre nagyon kíváncsiak leszünk majd, hogy tényleg fogja tudni tartani ezt a 2 hetes működési időt. RGB megvilágítással is kíváncsiak vagyunk arra, hogy RGB-vel meddig bírja majd ez működtetni. Ha esetleg valakinek már van ilyen billentyűzete, kommentekben majd várjuk, hogy neki meddig bírta, hasonlítsuk össze, hogy kinek meddig bírja ez ilyen intenzív használat mellett maga a billentyűzet. Amit még fontos róla tudni, mint hogy a korábbi billentyűzet is, amit a csatornán már itt bemutattunk, ez ugye egy Q6-os összeszerelő billentyűzet, ennek majd a videóját ide-valahová kirakom számotokra, ugyanúgy PBT típusú kapcsolókkal vagy gombokkal vannak ellátva, ugye a kupakoknak az anyaga ilyen, ezt ahogy a korábban elmondtuk, ez kevésbé hajlamos a kifényesedésre, kevésbé hajlamos a kopásra, egy picit puhább a felülete, szóval sokkal soft, kényelmesebb tapintást biztosít, mint a többi típusú gomb. Ezt majd a másik videóban egyébként meg tudjátok nézni, ott már részleteztük ezt számotokra. Amit még ennél fontos tudni, ez egy low profilos billentyűzet, itt láthatjátok is, hogy maga a kupakok is sokkal vékonyabbak, a kapcsolók is kisebbek. Ennek köszönhetően maga a billentyűzet ilyen nagyon dizájnosan, nagyon ilyen, hát nem tudom, ilyen picit irodai néz ki, szóval szerintem tök elegáns maga a billentyűzet, és tényleg mivel ugye egy multimód billentyűzetről beszélünk, ugye egyszerre több eszközhöz is tudjátok használni, az irodai felhasználásra ez például tökéletes lehet, főleg akkor, hogyha mondjuk nagyon sokszor kell cserélgetned a munkahelyeden a különböző gépeket, és akkor nem kell mindig, most hova dugjam be a gépen az USB-t, meg mit tudom én. Ha van rajta Bluetooth, már egyszerűen fogod tudni csatlakoztatni, és ezáltal használni. És ugye természetesen nem csak Windowshoz vagy Machez tudjátok használni, hiszen ugye Bluetooth kapcsolattal rendelkezik, ezáltal tudjátok kapcsolni telefonhoz, tablethez, mindenen, amin Android fut, tévéhez is hozzá tudjátok párosítani, és akkor egyszerűen tudjátok azt is vezérelni. Úgyhogy tényleg nagyon sokféle felhasználási lehetősége van egy ilyen típusú multimód billentyűzetnek. Ami még nekem nagyon tetszik, mint ahogy a korábbi billentyűzet, ez is barna switch-el érkezett. Mostanában, korábban azt mondtam tényleg, hogy én kék switch párti vagyok, de amióta a Keychronnak használhatom a barna switcheit, illetve ilyen típusú billentyűzet érkezett hozzánk, azóta én ezeket nagyon szeretem. Kényelmes, nagyon tetszenek ezek a típusú kapcsolók, úgyhogy maga a billentyűzet egyébként tök király. Amit fontos róla tudni, azt a technikai adatoknál még elmondom számotokra. Nézzük meg, hogy milyen technikai adatokkal rendelkezik maga a billentyűzet. Ahogy itt a videóban már említettem, ugye ez egy low profilos kivitelű billentyűzet. Ugye ez azt jelenti, hogy illetve hát ennél a típusú billentyűzetnél ugye 48%-kal vékonyabb a piacon elérhető többi low profilos billentyűzethez képest, szóval tényleg egy nagyon vékony, nagyon fancy, nagyon dizájnos billentyűzetet kapunk. Ugye dual kompatibilitása van neki, Windows, illetve Mac, de ezt tudjátok használni egyébként androidos eszközökhöz is, ugye a megfelelő kapcsolót úgy kell állítani. Ugye használható wireless-es, ugye USB és Bluetooth-os kapcsolat, illetve kábeles kapcsolattal is, található benne egy 2000 mAh-órás akkumulátor, amivel a gyártó ugye azt ígéri, hogy lekapcsolt fényerővel 2 hétig tudjátok működtetni magát a kis billentyűzetet. Kapunk egy nagyon masszív, nagyon jó alumínium házat, illetve kapunk még egy 15 plusz light effektes megvilágítást itt ugye a billentyűzetünknél, hát ez ugye RGB megvilágításunk is van, és akkor így éjszaka is tudjuk használni magát a billentyűzetet. A videó végére igazából nem maradt más, csak egy ilyen kis összefoglalás, hogy kinek is ajánljuk ezt a K1 SE típusú billentyűzetet. Hát igazából azoknak, akik egy nagyon jó irodai környezetet szeretnének maguknak kialakítani, nagyon sok eszközt használnak, vagy szeretnének használni egy adott eszközzel, mint például egy billentyűzet, hiszen erre a típusú eszköznél ugye van erre lehetőség, ugye multimód
eszközként tudjátok használni, kábelen ugye egy eszközhöz, és Bluetooth-on pedig 3-hoz tudjátok csatlakoztatni, ebbe beleértve természetesen androidos, Windowsos, illetve Mac-es eszközt is, úgyhogy tényleg nagyon széles körű a felhasználhatósága. A Keychrontól megszokott nagyon jó összeszerelési minőséget kapjuk, alumínium házat kapunk, nagyon jó PBT típusú gombokkal, amiknek egyébként maga a gomb ugye nem világít, hanem a gravírozott, lézergravírozott számok, betűk világítódnak át, és nagyon ízléses az RGB megvilágítás, ami nekem pluszba tetszik, hogy itt a gombok oldalán, a kupakoknak az oldalánál is látszik az RGB megvilágítás, ahogy ezt itt már korábban láthattátok. Szóval tényleg nagyon jó, nagyon tetszik ez a sötét szürke kivitel, jók a gombok, tök jó az érintés, tényleg Keychron. Ebbe én azt mondom, hogy nem lehet csalódni, nálunk ő a második billentyűzet, én imádom őket, jó, nem olcsók srácok, de alumíniumház, tök jó kapcsoló, ami nem kopik, kevésbé fényesedik ki, szóval nem lesz az, hogy a használattól mondjuk kikapik a switch, bármint a shift, a W vagy bármelyik gombotok, és akkor ott ilyen picit fényesebb lesz maga a kupak. Úgyhogy igazából én azt mondom, hogy ha vennétek két rosszabb minőségű billentyűzetet, amit mondjuk lecseréltek, és annak az árát összeadjátok, akkor inkább vegyetek egy ilyet, mert ezt nem fogjátok kidobni, nem fogjátok úgy elhasználni, úgyhogy szerintem ez egy sokkal jobb választás lehet. Én inkább azt mondom, hogy tudom, fogyasztói társadalom mindent olcsón szarérhúgyért meg lehet venni, srácok, de néha gondolni kell arra is, hogy ezt nem fogjátok tudni elhasználni. Szóval szerintem vegyetek minőséget, picit drágább, de nem kell kidobni, nem fog tönkre menni, ez billentyűzet lesz szerintem egy 10 év múlva is, úgyhogy mindenkinek ajánlom, hogy egy picit tudatosabban vásároljatok, inkább vegyetek jobb minőséget, lehet, hogy 10 000 forinttal többe kerül, mint amit kinéztetek, de ez biztos, hogy jó lesz. Ebben nem fogtok csalódni, úgyhogy szerintem hajrá, videó leírásában találtok egy linket, és már rendeljétek is. Ha tetszett ez a videó, iratkozzatok fel a csatornánkra, kövessetek bennünket TikTokon, hiszen oda is kerülnek fel tartalmak, illetve Facebookon és Instagramon is megtaláltok bennünket. Úgyhogy, ha tetszett ez a videó, jöhetnek a kommentek, hogy ti mire tudnátok használni egy ilyen típusú multimód billentyűzetet, nektek milyen márkájú billentyűzetetek van otthon, szeretitek-e, milyen kapcsolókkal rendelkezik, úgyhogy jöhet mindenféle leírás az otthon használt billentyűzetetekről, és találkozunk a következő videóban, sziasztok!